tougher than an eye guide. Just buy a ticket for the right side. The way to show you from the inside looks much brighter than the outside. I'm the treasure that you can't find, so you better pay your deadline. A tanáromnak, mesteremnek, most már nagyon régi jó munkatársamnak és barátomnak, Gianfragginak tulajdonképpen a fejéből és a testéből pattant ki ez az ötlet. Éppen idén 30 éve, hogy elkezdett budót tanítani, aikidót elsősorban. Emellett ő klasszikus harcművészetekkel is foglalkozik, csak úgy, mint én is, iájdóval és judóval. És ő borzalmasan jó volt mindig a mozgásával és a testével, és gyerekkorában nagyon sokféle sporttal próbálkozott, versenysportokkal, és nagyon sikeres volt benne. Tehát ő nagyon-nagyon jó volt elsősorban kajakozásban és fociban, és 20 éves korában abba hagyta mind a két versenysportot, mondom, ahol nagyon jó eredményeket ért el, mert szeretett volna egy olyan mozgásformát és tanulási formát választani magában, ami az ő szavaival élve, amiben bele lehet öregedni. Tehát tulajdonképpen ettől száll, azért is a neve a Radiokani Fitnessnek, és ez tulajdonképpen pár éve van egy ilyen kísérleti bevezető szakaszban. Szemben a hagyományos, vagy idézőjelben hagyományos fitness formákkal nem arra helyeződik a hangsúly, hogy minél jobban megizzadjunk, minél jobban elfáradjon, minél nagyobb izomlázom legyen, illetve hogy ilyen külső módon gyakoroljunk, hanem tényleg a jogához hasonlóan, vagy a jogákhoz hasonlóan nagyobb figyelemmel, nagyobb tudatossággal, nagyobb odafigyeléssel és jobban oda koncentrálva egyrészt a testrészeknek az illesztésére, koordinálására, mert az ukemi az valójában azt jelenti, hogy átvevő, érzékenyen átvevő, felvevő test. Az ukemivel lehet igazából jól megismerni a testet, jól kialakítani a testet, én szeretem úgy fogalmazni, hogy egy ukemi testet. Megpróbálom nagyon fokozatosan fölépíteni, mindig belülről elindulva, ami egész konkrétan fizikálisan a középvonal, a középső részünk, a medence, és a medencéből kiindulva a lábnak az izomzata, a lábnak, a törzsnek az izomzata, karizomzat, főleg ilyen föltámaszkodásokat, fölállásokat csinálunk, és mindig valamiféle gördüléssel. Tehát arra kell készülni, hogy minden részünket valószínűleg oda fogjuk érinteni a talajhoz. Leginkább a derekunkat, a hátunkat, a fenekünket, a combunkat, a térdünket, az alsó lábszárunkat, a lábfejünket, a talpunkat, lábujjainkat, felkarunkat, alkarunkat, könyökünket, fejünket, fülünket, talán még az arcunk is odaér, mellkasunk is valamennyire, az kicsit kevésbé. Hogyha el tudjuk lazítani megfelelően az éppen nem használatos izmokat, akkor egyrészt jobban tudjuk a gravitációnak a segéderejét befogadni a testünkbe és azt felhasználni, és természetesen ugye ez azzal függ össze, hogy a csontoknak föltámasztó vagy alátámasztó szerepe elsődlegessé válik. Felhasználjuk azt a mindig a rendelkezésünkre álló erőt, amit a gravitáció jelent,
Most ebben a mozgásformában megpróbáljuk ezt nagyon-nagyon aktívan felhasználni és kiaknázni. Bárkinek az érdeklődésére. Tényleg hál' Istennek sikerült több karate csoporttal együtt működni 1-2 óra erejéig, aikido csoportokkal is, illetve vannak táncművészek, illetve zenészek is kipróbálták már. Jó, hogyha olyan emberekkel is tudunk ilyen formán gyakorolni, akik nem akarnak harcművészetet gyakorolni, nem akarnak fehér pizsamába öltözni, nem akarnak japán nevekkel, vagy kínai nevekkel, vagy bármilyen elnevezésekkel bajlódni, viszont szeretnének egy olyan testmozgást végezni, amiben bele lehet öregedni. Ami azzal, hogyha ahogy idősödünk, azzal nem kikopunk belőle, vagy kiöregedünk belőle, hanem akár egyre jobbak lehetünk.